Cső mindenki. Na. Ez itt az új gamünk. Little Operhouse. Aztán mit kell csinálni? Azt nem tudom. Majd most kiderítjük. Oké, van egy tudósunk. You are comrade Ivan Ivanovich Privalov. In 1961, Megvan egy you were nagy darab selected for rendőr the bácsi. Sokovgrad Interonaut Exploration Programma SSSR. Despite failing your basic physical and being caught cheating on your entrance exams, on the morning of the 12th of April 1962, you boarded a rocket drill containing the experimental device Little Orpheus, with the purpose of descending through the Earth's crust to discover the relative hollowness of the interior and its suitability for colonization. Kurva mekkora az ember hozzánk képest, You've lost baszod, me, mint egy General. hegy. Did I do what? You and Little Orpheus were dropped into an extinct volcano to drill to the center of the Earth and find out if we could establish a Mi van, city. űrhajósok vagyunk, és a dzsungelben vagyunk, ahogy nézem. That this date is over 3 years ago. De... Olyan, mint hogyha ez a világ kicsit nagyobb lenne, mint mi. Aha. Oké. De nem egy bonyolult dolog. Elmenekülünk az égő roncsok elől. Ivan Ivanovich, can you describe Little Orpheus to me? Of course. It was large and round. Ez a hajtómű, vagy mi Had ez? something of a disagreeable smell. I was referring to its technical specification. Well, General, I am Oké, no megyek, man of ugrálok. science, but it had this radio thing that I was supposed to use to let the surface know I had arrived. Aha, And jó. some sort of battery Pedig nem egy wrapped bonyolult in game. this lead box. But I was told to not touch anything under any circumstances, and I did notice the engineers who worked on it were quite a shifty bunch. Igazából csak futok, meg futok, meg többet futok. The Little Orpheus device contained a radio transmitter capable of sending a signal through miles of solid rock. In order to boost this, a powerful energy source was required. An Ja, itt atomic tudok bomb, mintázni. comrade Privalov. An atomic bomb that Aha. you have lost somewhere below the Earth's crust. Ah, yes, that bomb. Of course, General. I can explain everything. But it is a long and somewhat complicated story. And let me assure you, this is not a case of milking chickens. But you won't understand where your bomb and Little Orpheus has ended up unless I start at the very beginning and you let me tell you where I've been for the last 3 years. Szép amúgy a grafika. Szépen megjeleníti a színeket. Vagy az én gépem túl jó, és az csinálja ezeket a szép színeket. Good, General. It's more than good. Ó, It's láttunk egy extraordinary. elvarázsolt világot. And it began like this. An extraordinary sight. I realized this must be the fabled land of Plutonia, as documented by the brilliant scholar Obruchev. A trail of destruction
carved by the rocket drill led down into the wild and mysterious Esik, jungle. csatlik. The rocket drill itself must have Na snapped van, in half koszod már somewhere nem, aztán below menjünk már. Kamchatka. And little Orpheus bounced out and became lost in that prehistoric forest. If I was ever to get home, my mission was clear. To find little Orpheus. Fuss, fuss, nem kapsz el, én vagyok a I műziskolás. steeled myself and plunged deeper into that prehistoric jungle where insects the size of dogs buzzed around. Dogs. What sort of dogs? I beg your Jó, pardon, elég nem General? bonyolult a game. Large dogs or small dogs? Big like an ovcharka or small like a barlonka? Does it Ahova really nem matter? lehet fölugorni, ott át kell bújni, ahol nem lehet átbújni, All oda important. föl kell ugorni. Ovcharka then, General. The size of an Nem ovcharka. vészes a I játék. find it very hard to believe. Would you find it easier if they were the size of a balanka? No. But I am enjoying your attempts to persuade me. Azt hiszem ide kell jönni. Hoppá. Akkor megyek lefelé. Ninja! Kicsit megőrült az emberke. Another part of the rocket drill. But still no sign of little Orpheus. Hé, haver, hé. Hát ez így nem lesz vicces, hogy itt a csetlünk, botlunk, meghalunk. Hé. Futás. Futás. Space. Én úgy nyomkodtam, bazd a Space, majdnem beletört az ujjam. Ugrás! És ninja! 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 Olyan bazd meg, mint Tarzan. Ó, ez megállt. Oh, hé, ott egy dinoszaurusz. Between the trees, I could see huge Ott egy dino. larger and more ancient Egy ilyen than nyakas any valami known to our dino. modern times. Nem akar befalni. Could it be that Akkor Albert csúnyán was rábaszok. right? And deep below the Earth's surface, prehistoric monsters still roam freely. Yes, but little Orpheus. Hopp. Talán nem faszál. Nem tudom, hogy csináltam, de megcsináltam. Lehet, hogy a másodiknál jobban belengünk. Előfordulhat, mert most is igazából nagyobbat ugrottam. Ott egy dino.
Oh! Elment előlem. Oké, ez kicsi. Bár én amúgy meg a csávó helyébe két kézzel kapaszkodik, nem csak egyet. Oké, most nem, majd másodszorra. És hóruk? Ez elég ügyességi játék. Itt akinek nincs ügyesség, meg érzékel, ez az el se kezdje körülbelül. Tényleg nehéz. Azt hittem, ez egyszerű. Hó! Ez egy T-Rex! Úristen! Jó, kérem, tekerjük, uraim, tekerjük! The Tyrannosaurus Rex. Oh, now you are an expert on dinosaurs. Hardly. Csáv, ezt nem hiszi, de ez tényleg egy Just T-Rex. educated by the best schools in the world, like all good socialists. And I remembered one crucial thing. I'm listening. Well, its greed is without bottom, its hunger is ferocious, but its brain is absolutely tiny. So it can roar and roar as much as it likes. Ebben a fajóban már voltam, Never be nem a match haver? for the sharpened mind of the good Soviet worker. All I needed was a plan to outwit the monster. Elég easy. Control. Press and hold control. Azt nyomom. Na, kisebb szünet után, de rájöttem, mert közben átejtöttem, hogy 5 gombra bazd meg ezt a szart, hogy igazából ezt a ládát el kell tolni. Nem rá kell állni, hanem el kell tolni. Ki gondolta volna? Pusztán csak azért, hogy ezt a szutykot meg tudjuk ugolni. Hú, bonyolult egy game. Surprised to find in that clearing the last part of the rocket drill. Itt meg meleg van a sugár meghajtás miatt. It had been ransacked. Someone had made off with the tools, the weapons, the rations, de amúgy and ez the egy spare kurva nagy parts űrhajó, was a én meg part ekkora vagyok, ezt nem értem, összezsugorodtam, vagy mi a szar? Perhaps little Orpheus was not lost at all, but stolen. All I could do was follow the trail further into Plutonia. Jó van, itt már hűvös, itt már tudok futni, jó van. Azt a kurva. Szóval Meha Godzilla. Baszki.
vesz észre. Ha megy már innen. Ezt megúsztuk. Már egy kicsit aggódtam. Futás! Futás! So we all agree this was the fabled land of Plutonia, do we? I don't remember accepting that. I will admit it might not have been Plutonia if you are prepared Fogd to meg, accept the húzd dinosaur. vissza. This isn't a negotiation, Ivanova. General, you can Yeah. disagree all you like, but there's very little you can do to persuade me it wasn't a dinosaur. I might not be able to persuade you, but I can Na, always... Várdi, nem bonyolult a game. Hey. Hóruk! Hát itt, ez most akkor mi? Ne basszál. Itt a T-rex. És mit üldöző haver? Húzd már a picsába. Egyelőre még nem megyünk innen, mert nehogy észrevegyen. Na, hess innen. Oké, okosba nyomjuk ám. Nem néz ide a T-rex akkor. Futás. Most nem lát. Futás. Space, space. Ha mi volt ez? Jön a T-rex, mi a szar? Fuss, fuss. Hú. Hát éppen, hogy csak a végig kaptam el, baszki. Dino tojások. Egy tojás vagyok. Ujjjjjjjjjj. Meg sem mozdulok inkább. Fuss, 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 kis tojás, fuss! Futás! Nyomd neki a tojit!
Mi van, Dino? Nem tudod, mi van most már, mi? Csak tudnám, miért üldöz engem. You hid in an egg. Yes, General. I hid in an egg. I am glad to Nem hear hiszed a your rendőr military bácsi, hogy training mi was not tojással wasted. menekültünk If meg a only I tigres had a elől. single legion of men as brave and ingenious as you, with only 100 men equipped with eggs to hide in, we could roll across Europe in a day. General, are you mocking me? You are as sharp as you are brave, Tavares. Húj! Mégis a T-Rex néni. Ugrás. Csúszás. Repülés. Akkor bújj át alatta. Ó. Értem, itt föl kell ugrálni a kavicsokon azért, hogy ott utána meg ott tudjunk a indákon ugrálni. Kár, hogy ezt nem lehet behintáztatni. Hát van, eddig jó haladunk. Itt is el kéne jutni. Innen oda. Aha. Jó van, akkor oda húzzuk a követ, és akkor úgy szépen föl fog majd ugrálni a többi építő elemre. Így né, ennyi elég is lesz. Hoppá, mi? És már fönn is vagyunk. Oké, ezt itt kihúzzuk. Ó, most megnyílt előttünk egy út. Szuper. Nyomassuk. Bang, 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 bang. De már csak fel tudunk ugrani. I still struggle to believe it. A whole lost city, buried in that jungle. Ha van túl, nem lehet, akkor elhúzzuk, kész. Oké, ide felugrunk, ide is felugrunk. It is of course a shame you didn't think to record the moment for posterity and help us all to get over our disbelief. But I did, General, I did. My training was excellent. Igazából nem egy monológ game eddig. Legalábbis úgy érzem. Pont ilyen kisebb korosztálynak való. Lehet, hogy elkiabáltam? És csak megtévesztésből van ott az a lián? Az há. Kis sunyik. So,
Where is this camera now, then? Ravasz kis kame. General, yes. What of course I meant to say was my training was excellent, and I immediately reached for my camera, Igazából nem tudom, hogy ott van-e only to atomszakadéka, vagy realize nincs. it must have been torn from my utility belt in the Fogd meg, crash haver. and Fogd meg. lost Úgy forever fog in vissza. that forgotten jungle. Hát most mi van? Akkor tovább húzzuk. Hú, ezt elkaptuk. Megint itt a T-Rex. Had returned and was hungrier than ever. Perhaps it was angry. It had been fooled by an egg-wearing idiot. That is unkind, General. It may have been small of brain, but it was grand of stature. Whereas you, Ivan Ivanovich, are lacking in both departments. Presuming there were no more eggs to hide in, did you have a new plan? I did, General. Futás. Please, do tell me, Futás, jön a what was T-Rex. this brilliant plan? Futás, I ran futás. like hell, General. Rohanj. Húzzál már! Mindent elpusztít. Ho, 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 ho. Fújj, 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 fújj. Futás! Jön a T-Rex. Mi van, kicsi dino? Mi van? Nem kaptál? Nagyon béna vagy. Will our intrepid yet doomed hero survive the jaws of the ferocious dinosaur? Will he meet his end, miles Itt egy underground as an másik aperitif T-Rex. for a ravenous raptor? What dark secrets could be buried in the lost city of Agatha? Will the general ever discover the location of his lost bomb? All of these questions and Idegeim már, hogy meg more ez. will be answered in the next exciting episode of Little Orpheus! Oh! Ott volt a next epizóda. Szuper! Na, akkor innen fogjuk folytatni, Jóská, srácok. Csöcsö!